a fenyőfa. Künn az erdő mélyén, aprócska fenyőfa állt, és olyan lelkes buzgalommal igyekezett mennél magasabbra megnőni, hogy észre sem vette a körülötte elterülő szépséges nagyvilágot, ügyet sem vetett az aranyló napfényre, a jó friss levegőre sem figyelt fel, de még a néha bogyó gyűjtögetése érkező gyermekek sem érdekelték. Hely, ha én is, én is olyan hatalmas szálfa lehetnék, mint a többiek, akkor az én ágaim közé is fészket raknának a madarak. Sóhajtott föl, és semmi, de semmi öröme nem telt a napsugarak táncában, a madarak énekében, vagy a felhők suhanásában. Minden ősszel favágók ballaktak a vadomba. Kidöntötték és elszállították a legvaskosabb törzseket. A növendék fenyőfácska megkérdezte a gójától. Kedves cakó, tudod-e hová viszik ezeket az óriási fákat? Amikor a tenger fölött röpültem, sok új hajót láttam, vitorlázatunkat Pompás árbócok tartották, úgy vélem, ezekből a szép sudár törzsekből ácsolták őket, felelte a gója. A fenyőfa akkor már nem is tetszettő a nagyon kicsikének, sóváron arra gondolt, ó, bárcsak magam is elég nagy volnék ahhoz, hogy a tengeren hajózzam. Örülj neki, hogy fiatal vagy! Duruzsolták a napfény rátűző pászmái. A fenyőfa azonban nem értette a beszédüket. Ahogy a karácsonyi ünnepek közeledtek, egyre több fenyőfát vágtak ki az erdőben, a mi fácskánknál még kisebbeket is. Hát ezeket meg hová viszik? Érdeklődött kíváncsian, a verebek pedig azt csipogták. Csip-csip, a városba kerülnek, csip, -csip. Láttuk is őket az ablakon keresztül, csip-csip-csip-csip-csip, cserébe ültetik, és gyönyörűen földíszítik őket a nappali szobában, csip-csip-csip-csip, aranyszínű almákat, csip, szaloncukorkákat, csip, habcsókokat, csip-csip-csip-csip, pici játékokat aggatnak rájuk, csip, ágaikat töménytelen sok gyertyát, csip-csip-csip-csip-csip, tetnek, párját ripkítóan, csip, megejtő látvány, csip-csip-csip-csip-csip-csip, Vajon magam is élvezhetem egyszer azt a rengeteg pompát és gyönyörűséget? Jaj, bárcsak megint itt lenne a karácsony, fohászkodott nagyot a fenyőfa. Élvezd az ifjúságodat, susogta neki a levegő meg a napvilág cirógató sugárnyalábja. A fenyő azonban sehogyan sem lelte kedvét zsenge ifjúságában. Kitavaszodott, majd beköszöntött a nyár és az ősz, a fácska pedig nőttön nőtt, és amint a karácsony közeledett, őt vágták ki legelsőként. Amikor a fejsze éle a törzsébe hatolt, csak nem elájult a fájdalomtól, borzalmasan elgyötörte a kín, és amikor a szekér derékban feküdt, a nyikorgó kerekek pedig a város felé vitték, hirtelen tudatára ébredt hogy soha többé nem láthatja viszont sem az erdőt, amelyben született, sem a többi fát, sem a madarakat, sem a lombok közt átcsillanó napfény tündökletét, és nem hallja soha többé a szellő suhogását sem. Aztán valamilyen túl meleg szobába cipelték, hegyesre csonkolt végű törzsét pedig homokkal degeszre tömött hordócskákba nyomták, emberek sürögtek, forogtak körülötte, és dúsan fölcicomázták arany színűre festett diókkal. Aztán csillogó, villogó üveggömbökkel, angyalhajjal, mindenféle tarkabarka függentyűkkel, lógantyúkkal és játékszerekkel. Ágaira jó sok gyertyát csiptettek. Törzse csúcsára pedig arany szikrákkal sziporkázó roppant csillagot tűztek. Amikor leszállt az este és meggyújtották a gyertyák kanócát, a gyerekek nagy zsivajjal betódultak a szobába, és izgatottan szedegették le ajándékaikat a gajakról. A karácsonyfára senki rá se hederített. Csak a pókhasú, döndics öregapó jelentette ki fennhangon. No, picinyem, most elmesélem nektek, üveik, matyi, izgalmas történetét. Olyan érdekes, hogy azt hiszem, még a karácsony fának is tetszeni fog. Eként esett meg, hogy a fenyő életében először mese szót hallott. Hanem aztán. Karácsony csak hamar elmúlt, a díszeket leszették, és a csupaszra kopasztott fenyőt a padlás sötét sarkába állították. Ahogy ott támasztotta a falat a sűrű homályban, bánatosan emlékezett vissza azokra a szép időkre, amikor a napsütötte erdő mélyén lágy fuvalom suhant frissen az ágai közt. Cincin, hangzott föl váratlanul a cincogás, és két pindurka egér tipeget hozzá, a kis kíváncsiak kedvesen megkérdezték, hogy kihez van szerencséjük. A karácsonyfa pedig elbeszélte nekik, miként telt el ifjúsága a vadon rengetegében. Ráadásul elmesélte azt a történetet is, amelyet karácsony este hallott. Az egérkéknek Csudamót tetszettek ezek a furcsa históriák! Milyen nagyszerűen mesélsz! Álmélkodtak, és másnap éjjel visszajöttek. A karácsonyfa pedig újra meg újra elmeséltek két történetét. Egyre több egér csődült oda köréje, valamelyik alkonyatkor még két patkány is fölbukkant a hallgatóság gyülekezetében. Csak e féle történeteket tud cságod Tudakolták. Igen! S a másodikat életem legboldogabb napján hallottam, ám bár akkor nem is sejtettem, milyen boldog vagyok. Nem valami érdekfeszítő történet. Az élés kamláról nem ismer véletlenül valamilyen jó ízű mesét, uraságod? Firtatták a patkányok, majd csalódottan távoztak, és utóbb apránként elmaradozott az egér nép is. Tavasz érkeztével az emberek levitték az udvarra a karácsonyfát. Ott épp azok a gyerekek játszottak, akik karácsonykor körbetáncolták őt. Az egyik lurkó fölkapaszkodott rá, és letépte csúcsáról az arany sziporkákkal szikrázó csillagot. A fa csodálkozva bámulta a kert virágpompáját, meg a frizzölt füvet, és eszébe jutott serdülőkora a vadonban a karácsony este, no meg az a sok pindurka egér, amelyik olyan nagy tetszéssel hallgatta az ő történeteit. Vége, vége már, minden elmúlt, bár csak akkor örültem volna, amikor még módomban állt. Az emberek levagdosták az ágait, földarabolták a törzsét, és tüzet raktak belőle. A fenyőfa fölföl -föl sóhajtott, és minden egyes sóhajával a régi szép időkre emlékezett, a szellős, napsugaras nyári napokra, az erdei éjszakákra, amikor a téli égbolton hidegen szikráztak a csillagok, és eszébe jutott a karácsony este, meg az az egyetlen egy mese amelyet valaha is hallott élete során, és aztán hamuvá égett.